Négy lába van, asztal, de nem szék. Mi az? Ez a kérdés nem tetszett meg senki. Hát nem, lehetőség nincs, de... Azt, hogy tetszik. De jár. Kitalálunk, kapsz, hogy tetszik. Négy lába van. Négy lába asztal, de van. nem szék. Négy lába van, asztal, de nem szék. Maga. Basszol meg a kurva! Annak is így lába van, basszol! Nem az, nem az. Kerejetek, jó! Nem az. De jár, de ne sugok. Káp. Lába meg jól, basszol meg a viszket. Te, mondom még egyszer, lassan mondom. Négy lába van, Te mutatsz egyet. asztal, de nem szék. De hát, Pityukám, hallod? Négy lába van. Pista. Négy lába van, asztal, de nem szék. Miért nem érti? Az hogy négy, az nem négy, hanem négy. Négy. Akkor négy lába van, asztal, de nem szék. Nem esik be a tartozó. Jó, de. Te, nézzük meg, Ibo is tudja. Ibo, mi az? Négy lába van, asztal, de nem szék. Nem kecske. Basszom meg. Nem jut eszembe. Nem, nincs. Nem esik be a tartozó. Asztal, de nem szék. Nem esik be a tartozó, nem hallod? Asztal, de nem szék. Na mi az? Na mi az? Na, ha kitalálod, én is leszek egy decit. Én is Törjed a veszek. fejed. Asztal, de nem szék. Kapsz 3 decit. Négy lába van, asztal, de nem szék. 4 decit kapsz most, hogyha kitalálod. 4 lába van, asztal, de nem szék. Én nyelvezetek, két boldalmas lesz a bumolapban. Én egy bálit is hoz bazzag egy decit neked. Én pártján firmolja, No. kitalálod. Egy abszintot kapsz meg, hogy meggyújtsa neked. Igen, leigazolgál. De jár, 4 lába van, asztal, de nem szék, bazd meg. Hogy nem tudod? Megkezdettem, mi van az asszonyom? Tudod, de jár, vagy nem tudod? Nézzek, nem tudja te. Csákás. Mondd el, Pityu, te is. 4, de jár, figyelj ide, lassan mondom. 4 lába van, asztal, de nem szék. Mi az? Nem tudja, bazd meg. Gondolkozzál. 4 lába van, asztal, de nem szék. Na. Te, nem állat. 4 lába van, asztal, de nem szék. Tárgyi vagy, Nem állat, ember. Tárgy. Így hallgass meg, négy lába van, asztal, de nem szék. Nem tudod, de jár. Nem igazán. Nem esik be a... Nem esik be a tankba. Te elmagyarázod, akkor se esik. Na, 4 lába Négy van. lába van, szék, de nem asztal. Na, így is lehet mondani. Nem szék. Te, hallgass meg. Négy lába van. Asztal, nem szék. Mi az ember? Mi az? Négy lába van neki, asztal, de nem szék. Na, de jár. Fotel. Már mondod kecskét, disznót, mindenféle.
Négy lába van, asztal, de nem szék. Bihaj. Nem állat, mondtuk. Érted? Nem állom. Nem állat. Négy lába van asztal, hogy? De nem szék. Csak neked nem eszik be a tag. Négy lába van, asztal, de nem szék. Mi Hát az? egy tettét bejár. Már nincs de ilyen. Ha én megmondom, mit fizet? Most muszáj ördögé. Akkor kezdem három. Az nem tár, te kárkák. Ne csináld, hogy nem tudod. Tá. Ízitek megkérdezzük Bicsaktól, és mikor ítek sem tudja. Négy lába van, asztal, de nem szék. Ez az ördög. Ide csak a sőt. Négy lába van. Nem kettő, négy. Négy lába van. Négy. Négy lába van. Elmondja az, hogy elmondja. Ismételjen. Már elmondtad a nevét, ismételjed Bori. Tudod hányszor? 10-szer elmondtad. Ismételjen Bori után. Na, én mondom, és te ismételjed utána. Mit? Négy lába van. Négy Mondja lába te van. is, négy lába van. Asztal, Asztal. de nem szék. De nem. Akkor mi az? Négy lába. Hát nekem csak egy. Négy lábam van, na. Se tudom, Miért, ha nem találja most ki többet, nem iszik? nem hiszem. 20 napig vegetál. Ennyit ír az eszed, ennyire ír az eszed. Hát nem jár most. Négy lába van, asztal, de nem szék. Kérdezzek Bori, szabad a gazda? Szabad a gazdadél. Basszom meg, hát miért? Asztal, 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 asztal. Minden tudat volt. Négy lába van, asztal, de nem szék, akkor nem asztal. Nem kapnám. Magas